Sziasztok gyerekek! Megint tanulmányoztam a bulvár honlapokat a neten, Bors Online vagy Blik, és ugye meghökkentő hírnek konferálták föl a következőt, ami történt, és amiből levontam a következtetést, legnagyobb örömömre, hogy nem halt ki még a kereszténység a földön. Az történt, képzeljétek el, hogy Írországban egy bűnöző, vagy ahogy a rendőrök ugye szokták mondani szarkasztikusan, egy úriember lefűrészelt csövű puskával bement egy katolikus templomban, a mise közepén, és az illetők a hívők fejéhez tartva a fegyvert elszedte az összes pénztárcájukat vagy pénzüket, állítólag még a végén a meneküléshez egy autókulcsot is, és hát utána rohamosan távozott fekete maszkban, és utána a pap, mintha mi sem történt volna, folytatta tovább a misét, imádkoztak az illető lelküdvéért, és a pap kiprédikálta, hogy legközelebb is várják, ha úgy gondolja, hogy megtérés hívőként akar hozzájuk tartozni. És ez nekem annyira tetszett, és az ember azt mondaná, hogy persze Írország, ugye sokan járnak Írországba dolgozni, hogy jó módon, hát ez pont egy szegényebb kerületben volt, tehát még hogyha a gazdagokat fosztott volna ki, akkor azt lehetne mondani, hogy ugyan mi azoknak az a kis pénz, az ember hamar ítélkezik egy gazdag ember fölött. De nem erről volt szó, hanem arról volt szó, hogy ezek az emberek élték, nem csak tudták, nem csak beszélték, hanem élték Jézus tanítását. Áldjátok üldözőiteket, imádkozzatok ellenségeitekért. Aki kér, annak adj, ne szálljatok szembe a rosszal, a gonoszsággal. Ha megütik a bal arcodat, tartsd oda a jobb arcodat is. Ez annyira csodálatos és annyira megható, hiszen minden tulajdonság, minden principium csak a megpróbáltatás alatt mutatkozik meg. Az, hogy ki mennyiben éli, ki mennyiben keresztény, ki mennyiben éli Jézus tanítását, az sem akkor mutatkozik meg, hogyha valaki értelmesen pislog, amikor ugye a szent beszédet felolvassák, vagy a papnak a prédikációjára bólogat, hanem amikor a napi életben, egy cselekedetben meg tud valamit valósítani abból, hogy szeresd fel barátodat, mint te magad, vagy ne szálljatok szembe a rosszal, vagy Isten fölhozza napját jóra, rosszra egyaránt. Tehát csodálatos dolog, és nagyon örülök neki, és boldog vagyok, hogy nem halt ki a kereszténység, és remélem, hogy minél többen lesznek, akik így fognak gondolkodni, és a végén egyszerűen a rablók el fognak fogyni. Ez egy ilyen Assisi Szent Ferences gesztus volt, annak idején hozzájuk is rablók törtek be, pedig ők maguk kóduló barátok voltak, és akkor aki otthon volt egy idősebb szerzetes, vagy a legidősebb, az ugye azt mondta, hogy átkozott gazemberek, még Isten szolgáját is kifosztjátok, és ugye hazatért Assisi Szent Ferenc, és elmesélték neki, hogy mi történt, és azt mondta, hogy Aluzius testvér a szent engedelmesség nevében most pedig megparancsolom, hogy szaladj utánuk, és kér tőlük bocsánatot, amiért ítélkeztél fölöttük. És ugye engedelmes volt ez a szerzetes, és odament, és töredelmesen letérdelt a rabló előtt, és megbánta, hogy megátkozta, és hogy szidalmazta őt, és ítélkezett fölötte. És a rabló pedig annyira elérzékenyült, hogy utána meg őt térdelt le a szerzetes előtt, és belépett a rendbe, és a rendüknek az egyik tagja lett. És így növekedhet Isten országa, így növekedhet a Krisztus szellem a földön. Csodálatos gyerekek, nagyon örülök neki. Sziasztok! Hello.